Akkor továbbra is itt van Gavra Gábor, a hvg.hu főszerkesztője, és ott tartottunk, hogy Ticketek külső szerzője megtalálta a bolgár sportkutatót az interneten, de egy későbbi munkájával, és ott talált hasonlóságot Schmidt Pál disszertációjával, ami azért volt érdekes, mert úgy tűnt föl, minthogyha a bolgár merített volna a magyar sportdiplomata tanulmányából. Így van. Tehát ott ki volt zárva, hogy a disszertáció az erre az 1996-os műre épült volna. Így van. Viszont újabb néhány hónap kutatás után rábukkant egy olyan adatra, amelyik relevánsá tette a kérdés felvetését, hogy érdemes lenne összehasonlítást végezni, ugyanis a Georgiev kötetnek volt egy ős változata, amelyik francia nyelven jelent meg. És erre ő utalást is talált a 96-os munkában? Szóval volt mire támaszkodnia? A 96-os munkában nem, viszont az interneten rábukkant arra, hogy ez a 1987, tehát a 80-as évben... Az a lényeg, hogy a Schmidt-féle disszertációban, amelyik a lábjegyzeteket, végjegyzeteket nélkülözi, irodalmi jegyzéke viszont van. Ebben ugye utal erre a Georgiev-féle eredeti műre, és a szerzők rábukkant az eredeti Georgiev-féle mű tartalomjegyzékére, amely, hát nyilván egy tartalomjegyzékből a tanulmánynak a felépítése az kikövetkeztethető. És ez már neki sokat mondó volt, mert azt mondta, hogy igen, hasonló szerkezetű a kettő? Így van, a hvg.hu tegnap megjelent cikkhez mi csatoltuk eléggé terjedelmes kivonatot, mind az 1987-es műből, mind pedig a Schmidt-Pál-féle disszertációból, és többek között a tartalomjegyzéket is összehasonlít. Na, amikor megtalálta valahol a tartalomjegyzéket, akkor mit csinált, hogy elmegyek én Lozánba, vagy megkérem Lozánból az eredeti könyvet, és összehasonlítom? Ez történt. Na, akkor azt mondd meg nekem, jó, értem akkor már a bizonyítás sorrendjét és módszerét, de mi vezette a ti szerzőtöket, hogy hónapokon keresztül folyamatosan dolgozzon ezzel, mert valamiféle gyanúja volt, rendben van, de hát azért az ember nem szokott annyi időt, energiát ölni valamire, amit azért nem talál meg viszonylag hamarabban, vagy hamarabb és egyszerűbben. És még hogy elmenjen Lozánba is, hogy megnézze, akkor már ő neki nagyon-nagyon biztosnak kellett lennie abban, hogy itt talált valami komolyat. Ugye ezt mondtam már, hogy az angol nyelvű későbbi változat már ezt a hogy mondjam, a gyanúját azt felkeltette, és ugye ezt tovább erősítette a korábbi változat tartalomjegyzéke. Így van. Ami a lényeges pont az, hogy nyilván részletes szövegelemzés és összehasonlítás nélkül ezzel együtt nem áll. Nincs plágium, tehát lehet a szerkezet hasonló, lehetnek hasonló mondatok vagy megállapítások, de az, hogy valami plágium legyen, azért az sokkal komolyabb szövegösszevetés kell. Ehhez nyilván szükség volt az eredeti műre, ami hát a rendelkezésre áll. Összességében mennyi ideig dolgozott a szerző ezen? 9 hónapig. És ti mióta tudtatok róla? Hát hetekkel ezelőtt. Mi volt az ő eredeti célja, hogy magának talál egy jó kis ügyet, és aztán majd csinál vele, amit csinál? Vagy hogy képzelte, hogy ebben? Amennyiben jó kis ügy van a dologból, tehát amennyiben beigazolódik a hipotézise, abban az esetben ezt közölni szándékozott, és megtisztelt vele minket, hogy nálunk.
Jó, nagyon szép. De egy 9 hónapos munkát hogy lehet honorálni? Hogyha az ember a New York Times-nak csinál egy 9 hónapos hasonló leleplező riportot, mondjuk az elnök múltjáról, az valószínűleg Amerikában is megérne 9 hónapot, és nagyon sok pénzt, és ráadásul sok embert. Na de nem vagytok ti New York Times. Nem. És neki vajon miért érte meg ezt a 9 hónapot beleölni ebbe, ha csak úgy talált magának egy hvg.hu-t? Hát ez kevésnek tűnik a dologban a nyeresség, azon kívül, hogy nagyon szép hazafias feladatot vállalt, hiszen az, hogy minél többet tudjunk az ország vezetőiről, az bizony egy hazafias feladat. Ez az újságírói munka egyik lényege. Miután a szerzőnek tehát nyilván tehát a megjelenés előtt viszonylag sok időt töltöttünk el együtt a szerzővel, és nekem ugye az a tények ellenőrzésén túl, ami egy nagyon szigorú ellenőrzés volt a részünkről. És ezt hangsúlyoznám, hogy a szerzőn túl itt nagyon sok munkatársunknak köszönetet kell mondanom. Magyarán más is átnézte a disszertációt és az eredeti bolgár könyvet. Ugye hát összehasonlítottátok? Igen. Tehát ezen túlmenően nyilván én is kíváncsi voltam a szerző motivációira. És azt kell, hogy mondjam, hogy természetesen a lehetőségeinkhez képest ezt honoráljuk. Nyilván nem, ahogy mondtad is, nem vagyunk New York Times. Ezen túlmenően én azt gondolom, hogy a motiváció az egyébként én nem hanyagolnám el az emberi kíváncsiság meg az érdeklődésnek a érdeklődésnek. Nem, azt én sem, csak azért a 9 hónap azért megerőltető, kemény, sok frusztrációval járó. Szóval tudod te, hogy miről beszélek, az újságírók nem 9 hónapra szoktak egy-egy ügyre rámenni, mert az mi időszámításunk szerint azt gondolom, hogy nagyon sokan nagyon boldogok lennénk egyébként, hogyha a magyar média olyan állapotban lenne, hogy ezt üzemszerűen és hogy mondjam, az emberi kíváncsiságon, meg a fanatizmuson túl, mert azért ehhez nyilván kell egy bizonyos fokú fanatizmus is. De azt hiszem, hogy nagyon boldogok lennénk, hogyha ezt üzemszerűen tudná a magyar média bármelyik szegmens finanszírozni. Ez kétségtelenül, de nagyon sokat beszéltünk, nagyon sokan az elmúlt években, hogy hát pont ez pont ez hiányzik. Egyik nagy probléma, hogy az ilyen munkákat nem tudja finanszírozni. Igen. Azért az emberben, nem csak bennem, sok másban is fölvetődik, hogy lehet, hogy itt valakinek a politikai húzása, számítása, bosszúja mutatkozott meg, hogy hát ugye a legprimitívebben, hogy valaki bedobott nektek egy disszertációt, és aztán egy másikat is, hogy hasonlítsátok össze, még esetleg segített, sugott is, hogy mit kellene megnézni. Így van. De ezek szerint ti is rákérdeztetek erre? Nem vagyunk. Hát egyrészt rákérdeztünk, másrészt pedig tehát nem vagyunk naívak. Tehát a motivációk között szerepelhetett is. Ugyanakkor én azt gondolom, hogy ha egy ilyen információ birtokába jut egy szerkesztőség, akkor nem teheti meg, hogy nem közli. Akár ki sugallta, vagy akár ki indította el ezen az úton a szemben. És minden eszközzel ellenőrizte az információt, és biztos benne, hogy ez a valóság, akkor a következményekre tekintet nélkül ezt közölni kell a nyilvánossággal, hiszen ez a dolgunk. A HVG kiadó vezetői odaálltak a dolog mellé gond nélkül? Nagyon támogatóan viselkedtek. Megpróbáltátok megkeresni, vagy éppen taktikai okokból úgy gondoltátok, hogy ezt nem kellene a köztársasági elnökök? A
cikk megjelenése után közvetlenül írtam én egy levelet az elnök úrnak. Na de addigra már ott gondolom összerántották a munkatársakat, hogy én mi nem is tudom, legyen. hogy ott mi történt, az biztos, hogy mostanáig nem érkezett válasz. Ja jó, hát olyat már láttunk természetesen, de érkezett egy olyan, hogy... Ehelyett 4 órával később érkezett egy nagyon furcsa közlemény. Igen, ami tételesen nem cáfol semmit, csak úgy általánosságban. Így van, és hát azért egy érdekes mozdulatra mutassunk rá, hogy gyakorlatilag egy halott embert megvádolt plágiummal. Mert ugye itt az történik, ugye ebben a közleményben az áll, hogy a Nikolaj Georgiev és Schmidt-Pál régi ismerősök voltak, együtt dolgoztak a munkáikon, amelyhez NOB jegyzőkönyveket használtak fel forrásként, tehát közös forrásokból dolgoztak. Ugye ez van a közleményben. Ezeket a jegyzőkönyveket forrásként egyikük se tünteti fel. Magyarul talán szándékolatlanul, de a Kek Nikolaj Georgievet, aki 2005-ben elhunyt, plágiummal vádolja meg. Ez egy súlyos állítás, és azt gondolom, hogy kevéssé szerencsés, meg kevéssé ízléses, főleg, hogyha tényleg baráti viszonyban voltak Schmidt-Pállal. Mire számítasz, hogy mi lesz ennek az ügynek a következménye? Ugye ezt már politológusok is tárgyalták rögtön órákkal később, aztán elemzők, aztán a politikusok már egy része már felszólította a köztársasági elnököt lemondásra. Ha és amennyiben ez igaz, te mire számítasz? Én azért lennék visszafogott ez ügyben, mert hogy a ilyen találgatásokból bocsátkozás terén, mert nyilván mindent elképzelhetőnek tartok, meg mindenek az ellenkezőjét is. Tehát két dolog biztos. Az egyik az, hogy 1990 óta ilyen helyzetben magyar államfő nem került még. Messze nem. A Magyarország államfőjének a tekintélyt függetlenül attól, hogy az adott államfő elnöksége előtt ilyen politikai irányzathoz kötődött, az államfői tekintély az gyakorlatilag 2010-ig megkérdőjelezhetetlen volt Magyarországon. Még akkor is, hogyha mondjuk... Politikai viták körülvették őket, de a tekintélyük személyükben Gönc, nem Mázl sérült. és Sólyom esetében is az államfői intézménynek az integritása, a tekintélye, az nem kérdőjeleződött meg. Én azt gondolom, hogy ez az ügy, ez egy gyökeresen új helyzetet teremt ebben a kérdésben. Ez az egyik. A másik pedig az, hogy hát ugye pont a kiinduló pontunk, a mi beszélgetésünknek a kiinduló pontja is a Gutenberg ügy volt. Tehát azért van közelmúltbeli példa arra, hogy egy európai országban mi történik annak a politikusnak a pályafutásával, aki ilyen ügybe keveredik. Ketté törik. Köszönöm szépen, Gavra Gábor, a hvg.hu főszerkesztője. Szervusz!